gyerekek. Elvileg indulunk. Majd ha valaki ide téved, és esetleg nem tetszik neki a hang, vagy valami ilyesmi, az majd szól. És akkor megyünk Heavy Butlerrel a következő kalandunkra. No. Fogalmam sincs, hol hagytuk abba. Ja de, lementünk ebbe a titkos részlegbe. És itt megszereztünk valami információt, de már fogalmam sincs, hogy mit. Úgyhogy majd eszembe fog jutni, vagy nem. Ez a kettő lehetséges változat van. Azt mondja, vissza kell mennünk Füge professzor tantermébe. Jó, és akkor most elvileg mutatja nekünk, hogy merre menjünk. Jó, azt mindig újra tanulom, tehát ez sajnos ezt meg kell szoknotok. És alkalommal újra fogom tanulni, hogy mi a francot kell csinálni. Ez jó, hogy visszafele már nem kell lopakodni, mondjuk ez nem olyan nagy probléma. Elég macerás lett volna. Ha ugyanúgy kellett volna visszafele is jönni, lapulva. Remélem most nem fog meghalni a játék, mert az előbb, hogy elindítottam, akkor mielőtt még beindítottam volna a streamet, azonnal meghalt. Most újraindítottam mindent, úgyhogy remélhetőleg kibírja. Na. Hát az élőben még nincs itt senki, úgyhogy egyenlőre szeretettel üdvözlöm a VOD nézőket. Nagy puszi és pacsi. Mindenkinek, aki kíváncsi arra, hogy mit bénáskodok itt össze-vissza. Na és most oké, visszajöttünk, és akkor mi a túró van? Ide kéne jönni. Melyikkel kell? Aha, ez az. Ezzel kéne valamit így hop. Quest kezdődik. Jó, meglátjuk. Vidd el a könyvet Fig professzornak. Aha. Ja. Vigyük el az öregnek a könyvet. Miért ugrottam fel, azt nem tudom. You cannot be serious. Goblins working with Rookwood makes no sense. It is rather unorthodox, to say the least. Unorthodox? It's inconceivable. It's... Ah, Fig. You have a visitor. I'll see what I can find out. Azt nem lehet tarkolni? Sir, I was able to search the restricted section while you were with Professor Black. It was a book we were after. What? That's... Wait. You accessed the restricted section? But how? Thinking on it, perhaps it's best you spare me the details. Hát igen, sokkal egyszerűbb lett volna, hogy a telépsz be a fact, the book was below the restricted részlegbe section mondjuk, as it mert appeared neked on the nem kellett map. volna I want to magyarázkodni. hear everything. First, let's have a look. Ez nagyon jó, hogy elolvasod a könyvet, de mondjuk mutathatná is valamit. Oh dear. Some of these pages seem to be missing. It appears someone has got to the book before us.
Still, I will need time to study what remains. Perhaps we can still salvage something useful, though it may take some time. Jó kis reparóval, nem látsz berakni azt a könyvet? I think I know, sir. I saw 2 more memories where I found the book. Another pensive Godric's heart. The man we saw before, Percival Rackham, was a professor here. The first memory showed him and 3 other professors using ancient magic to restore a hamlet from a drought. Miriam was right. And the second memory? They were talking to a student who started as a 5th year, like I did. She could see traces of magic too. Why those memories? Ja tényleg, valami Miriam vagy... Perhaps this book will explain. Majd Now I'll have to rájön. take it with me to London. The headmaster has insisted that I speak directly to the minister about George's death. Oké, szóval el kéne mennünk Londonba. Hát szerintem kérdezzük meg, hogy ugyan mit fog nekik mondani What a... will you tell them about Mr. Osric's death? I don't know how much I dare say. George tried to convince the ministry about Ranrock, but to no avail. My instinct is to follow the path we are on for the moment and keep the details to ourselves until we know more. Jó. I understand. Hát akkor I'll addig see what I can learn megkeressük about a the missing pages while you're gone. hiányzó oldalakat szerintem. Don't neglect your studies. Your wand work is improving by the day. But you'll want to pay attention in herbology and potions. There's more to magic than spellcasting. Plenty to keep me occupied while you're gone. You've done exceptionally well. I look forward to seeing all that you've accomplished when I return. Oh, and don't neglect your friends. You may be surprised by how much you can learn from them as well. Teljesítsem a fő küldetést. Nyisd meg a küldetésnaplót. Potato! Az jó. Meet me in Lower Hogsfield as soon as possible. I would like to talk to you about Rookwood and Harlow, and it might be best to do so outside of the castle. És most ezzel mi a túrót kezdjük? Ja. Itt vagyok bent, eddig oké. Ó, barátom. Hát... Rotate, oké, és hogy a túról megyek át Hogsmeade-re. Válasz a világtérkép gombot a világtérképre való váltáshoz. Aha. Aha. Ja, hogy innen kéne kimennünk. Ez frankó, ez eddig nem volt. Korlátlan X folytatás. Hamlász kis közösség. Jó. Oké. Ezek egy kis falvak, vagy valami hasonló. Rendben. Ez a falu Lower Hogsfield. Aha. Legközelebb eső falucska. Hozzáadott egy jelzőt a nevéhez, alsó Hogsfield.
által fejlesztett fel térképű új lehetőséget tár fel, mint például a falvak, a börtönök és a bandita táborok. Aha. Professor Fig and Weasley have asked that I teach you an additional defensive spell. Please complete the assignments I have given you, and then proceed to see me in my classroom. Ez a királyi többes, ez baromira tetszik. Jó. Jelenleg nem követek semmit. Hát az remek. Na most meg kéne tudnom, hogy a túróban nyitom meg azt a retket. Jó. Ez a térkép. Oké. És hogy tudom... Na, így már jobb egy fokkal. Ezek a küldetések. A lány Uga a... Micsoda? Uagaduból. Jó, hogy az a Csajci, akivel voltunk, az meg kell találkozzunk az alsó Hogsfieldben. Meg kellene néznem, mit akar. Szükséges szint 4-es. Hát legyen. Azt mondja, hogy hely meghatározás a térképen. Oké. Nyisd meg a küldetés naplót. Oké. Jó, hát ez már megvolt. Rendben, és akkor menjünk oda. Útpont beállítása. Oké. Ja. És most elvileg mutatja, hogy hova kell mennünk. Hát ez remek. Egy másfél-két óra futásnál egy pillanattal se lesz hosszabb. De hát menjünk. Az a seprű, vagy mi a túró, az jó lenne, hogyha valamikor a kezünk ügyébe kerülne. Hogy ne kelljen ennyit rohangálni. Azzal a csávóval már többet rohangáltam, mint egész életemben idáig. A való életben. De hát végül is legalább így virtuálisan megvan a testedzés. Ez ilyen lefele csavarodós, akkor lefelé kell mennünk. Jó sötét van. Szevasztok! Hogy igyeg? Semmi? Semmi. Hát akkor nem túl beszédesek. Ez a szobor, ez még mindig nagyon tetszik. Ezzel a Blackkel még lesz problémánk, úgy látom. Semmibe veszi a manócskákat. A páncélú, a dudorászik? Az jó. Ez kicsoda? Hát te ki vagy? Nem egészen ezt akartam megnyomni, hanem ezt. Az ott belül van. Azt azért megnézzük. És mit akar lecsinálni? Most nem azért mondom, de a túrót tudok vele csinálni. Magamhoz szippantani se lehet. Igaz? Nem. Mit lehet ezzel kezdeni?
becsinálni. Na jó, menjünk tovább. Ezzel meg mi történt? Revelio. A lapított páncél. Szörsz. Igen, az. A figyelmetlen. Egy hegyi troll fejbe vágta. Hát ez király. Oké. Egy hegyi troll lezúzta. Egy bunkóval. Az frankó. Nem teljesen értem ezt a... térképet, de biztos jól megyünk. Végül is erre mutatja. Ó, már csak fél kilométer, hát ez semmi. Másfél-két óra alatt odaérünk. Pikpak. What are you up to now? Szörnyetegek tanterme. És megint kell ez a aló hómora. Hogy be tudjunk menni. Azt kéne már megtanulni végre. Az nem tudom mikor lesz. Az alsó homora. Na, ez mi? Revelio. Hogy tudom ezeket fölvenni? Ezeket föl tudtam venni valahogy. Így? Ez most fölvettem? Aha. Biztos. Végül is eltűntek. Menjünk tovább. Ó, van egy néző. Isten hozott. Szia! Lehet azt a vackot is ezzel a négyzettel kellett volna begyűjteni. Nem pedig szétverni. Protego. Ugrani akartam. Ez marha jó. Tehát tudok bukfencelni, de ugrani nem. Ez nagyon ügyes. Ja. Most hova megyek? Arra lefele. Haha, Laci. Harry Potter. Szevasz, Laci. Mondd már meg, hogy olyan túróba lehet ezzel ugrani, mert komolyan nem tarkon vágom magam. Hát ez hihetetlen. Na. Most ezt be lehet gyűjteni szerinted, hogy ezt le kell lőnöm? Ezt le kell lőnöm. Az jó. Oké, ezt szét kell lőni, ezt nem tudom beszedni. Szuper. Hát ezeket nem olvashatom be. Olyat írjál, amit be lehet olvasni. Te hülye vagy. Istenem. Szuper dildo. De jó Istenem, segíts. Oké, hogy nem gyerekbarát a stream, de hát akkor is. De nézik gyerekek is. Ilyeneket nem mondhatok. Még tényleg nem bánnám, ha tudnám, hogy a franccal lehet ugrani. Végigpróbálom az összes gombot. Ez a kettő nem.
Ez becélozza, ez rálő, igen. Eddig frankó. Ez fejen ugrik egyet, ilyen bukfencel. Protégó. Hát ez... Eddig ez a gomb, ez nem ugrott. Most nem azért, nem kötözködni akarok, de rohadtul nem ugrott ez a gomb. A tyúkot le lehet lőni? Várjál már, begyűjteni. Na. Aha. Na, hogy volt ez? Gyere csak vissza. Tyuki. Tyukocska. Gyere már ide. Csirke. Hát nem igaz, hogy... Úgy? Ha. Meggyújtani? Meg tudom. Incendio. Nem. Na jó. Ennyit a kísérletezésről. Ide be lehet menni vajon? De sötét van. Na. Revelio. Van itt valami érdekesség? Itt van egy ládikó. Ezüst félkeretes szemüveg. Ez pont jó lenne nekem. És ez itt mi? Tásánka. Az, hogy bejöttünk ide és akkor mindent ellopunk. Ez frankó. Na. I should investigate. Szia Attila. Puszi pacsi neked is. Itt nem piacolsz, hanem futsz folyton. Hát most én tehetek róla. Hát el kell futni a fél kilométerre lévő faluba. Hát most nincs még seprű. Na. Most mondasz, ez is az én hibám. Hát itt vár minket a hölgyemény. It is good to see you, my friend. Na. Hello, Natty. How are you? I hope you've recovered from our rather eventful trip to Hogsmeade. I am well, but I have been worried about you, my friend. With Ranrock and Rookwood and Harlow after you? I'm all right at the moment. We did not speak about it at the time, but I am hoping now you might tell me why they were looking for you. Miért kerestek engem? Azt mondja, hogy... Ja jó, tehát most vagy hazudunk a csajnak, vagy elmondjuk neki. Na, megbízunk benne? Azt mondod, hogy a lopott cucc... Lopott cucc... Nem. Megmondjuk neki az They want igazat, az something kész. that Professor Fig and I found at Gringotts. When were you at Gringotts? Just before we came to Hogwarts. In fact, it's why I was late to the sorting ceremony. A portkey brought us there after the dragon attacked our carriage. What on earth? There's one more thing. It's a bit odd, if I'm honest. Professor Fig says I have a rare connection to a powerful form of ancient magic. Is that the magic you Again. used fighting the trolls in Hogsmeade? I think so. I'm still learning, but I can see traces of it, and I've cast magic I can't otherwise explain. I know that's a Ez lot to absorb. teljesen igaz. It Tehát is. én az összes varázslatot, amit And I eddig will have használtam, more ez pont questions. olyan volt, hogy fogalmam For sincs, now, hogy csinálom. it is safe to say that Rookwood and Harlow are a threat to both of us, to all of us. Which is why I wanted to speak to you. I realized something that day in Hogsmeade. You displayed such courage fighting that troll, and Serona wasn't intimidated one bit by Rookwood and Harlow. Both of you have inspired me to take a stand of my own. What sort of stand? Men like Rookwood and Harlow are the reason my mother and I left Matibili land. I am not going to sit by and watch them destroy my new home. Úgy látszik, hogy vannak sérelmek.
Azt mondja, hogy örülök, veszélyes lehet. Hát... Good. Yeah. Rookwood and Harlow are a Good. dangerous pair. Good. And the fact that they're working with Ranrock, well, All the more reason they must be stopped. Rumor has it that Theophilus Harlow runs Rookwood's day-to-day operations. Taking him down would cripple Rookwood's entire enterprise. that may be true. But shouldn't Officer Singer handle someone like Harlow? I spoke with her. She was polite, but perhaps understandably would not discuss details with a student. I overheard some of Rookwood's lot talking about a massive poaching operation that Harlow is planning. I was thinking that we could investigate a bit, try to get the evidence that Officer Singer needs. All right. But how? I am going to watch and listen, find out precisely what Harlow is up to. I shall reach out when I know more. In the meantime, remember, I am here if you need me. Thank you, Natty. Be on your Mármint hol? guard. Itt ebbe a faluba? Várj, már meg sem mutattam a varázspálcámat. Dare you threaten me? What's going on here? Segíts az idegennek. Nyisd meg a küldetésnaplót. Ez nem az volt szerintem. Küldetésnapló. Kihívások. Maga most a térkép quest. Egy feladat. Merlin próbái. Ez mi a túra? Egy nőnek segítségre van szüksége a víz túloldalán, a dokkon túl. Jó, nézzük térképen. Oké. Azt mondja, hogy úti pont beállítása. Kilépünk. Hát lassan csak megszokom. És akkor most mi a túró? A dokkon túl. Aha. Itt fogunk valakit tarkon szúrni. A varázspálcánkkal. Szevasz! Hello. Can I help you? Oh, thank goodness. Yes. My name is Grace Pinch Smedley. Of the Bath Pinch Smedleys? Egy fokkal jobban I néz was ki, mint az hoping előző. someone would come along soon. I was about to Ah, ez defy számít my valamit is. father's wishes and would never have forgiven myself. Bár nem tudjuk, You hogy see, a I need to retrieve something from the bottom of the lake. Might you be the szereplőnknek one to mi help me? tetszik. Víz alatti kaland. Hát alig várom, hogy a tó fenekéről kiszedjek valami retket. Diving into the lake sounds like an adventure. Tell me more. Splendid! Precisely the Hát response I'd persze, hoped hogy for. ezt What do you vártad, need hát help hogy retrieving? Years ago, my grandfather, who fancied himself quite the astronomer, csillagásznak set sail tartotta from magát. Hogsmeade Station De for what was egyébként meant to be a quick stargazing balettáncos cruise with volt. my Azt grandmother. mondja, They csillagásznak never tartotta magát. returned. I'm so sorry. What happened to them? We can't be Balettáncos sure. és We only kőfaragó. know that neither they nor their boat made it back to shore. They were presumed drowned. Father was so distraught that he forbade our family from Hát ez setting marha foot jó. on Tele van or in hullával the a Black tó, Lake és ever menjünk le. again. A treasured family Az király. astrolabe vanished with them that night. If you could dive down and retrieve it, I may be able to bring my father some peace. You seem to think I might kérdezzünk have csak heard of tőle the valamit. Bath Pinch Smedleys. Why would I know your family? That's like asking why the sky is blue or grass is green. The Pinch Smedley name is synonymous with intellectual curiosity. We are known for our contributions to science and art. Ez I'm is ilyen surprised you Slytherin haven't vagy. heard of us, Hogy frankly. mondják ezt a... But with all I plan to discover Hogy about the volt a world around filmben? us, those that don't yet know the name certainly one day will.
Van a Hugrabug. Na, hát ez frankó. Elfelejtettem a házaknak a nevét. What exactly is an astrolabe? It's an astonishing ancient navigational tool. Essentially a handheld model of the universe. It's No, mainly because used for studying the stars, astronomical pursuits, but it has nearly 1,000 uses. Fascinating device. Hát és Sadly, I'd anyám azt imagine it's megszerezi, rusted akkor beyond biztosan nem repair adjuk now. neked vissza. Still, we'd love to have it returned to us. It would be like getting a bit of my grandparents back. Most mi lenne, ha megtartanánk? Most semmi mást nem tudok választani semmi mást. Hát de én le akarok menni, érte? It sounds dangerous, especially for something of no sentimental value. I understand. But I'd be forever grateful. Of course, you may discover much more than the astrolabe. Anything else you found would be all Jó, hogy yours. megengedett, hogy amit I've találok, azt cross-referenced the megtartsam. vessel's last alleged location against the lake's topography, depth charts, and tide schedule. My best guess is that it's just over there, about a furlong from the dock. It would be wonderful to have my grandfather's astrolabe back. I do hope you find the astrolabe. It would mean so much to our family. It sounds as if her astrolabe is just northeast of the dock. I should dive down and see. Jó. Oké. És akkor most hogy a túróba fogom ezt elővenni? Egy feladat. Az elveszett asztrolábium. Hely meghatározás. Hú, olyan profi leszek, hogy szemetek kiúlik. Azt mondja, pályakeresés. És vissza. Vissza, és már be is van jelölve. Hát, ha ennél is jobb lennék, akkor már újra kéne születnem, hogy rosszabb legyek. Igen. Eddig marha jó, és akkor most mi van? Archie, I don't have time to Merüljek be. I've told you repeatedly not to stray far from home, especially when I'm inside with your little sister. But you should see Ki them, beszéli? Mummy. They're beautiful. These horses with wings. Revelio. That's enough. I'm too tired for your stories today. Ez mi a You stay túró? right here where I can see you. Now, why don't you do some more drawings for me? Very well, Mummy. Hát ennek semmi értelme nem volt. Ribizli mint... Ribizli mintás hosszú kabát. Hát, sok mindenre gondoltam, de... Azért ezt nem sejtettem, hogy egy ribizli mintás hosszú kabátra fogunk itt bukkanni. Revelio. Nincs semmi értelmesebb. Mi a túrónak jöttünk be ide? Ide vezetett, nem? És hülye vagyok megint? Ez nem lenne furcsa, de... Nem értem. Nem ide vezetett? Nézzük már meg még egyszer. Az elveszett asztrolábium. Hely meghatározás. Igen. Úti pont beállítása vissza. Az ugyanezt csináltam az előbb, nem? Ó, itt komoly problémák vannak. Hát innen jöttünk oda. Barátom. Most azt nem mondta, hogy azt a ribizli mintásra retket föl kellett vennünk. De nem? Aha, arra kell menni. They must have come this way. Think! Sötét varázsló. I've no idea who it is you think I might have seen. I've been busy with my research.
I do not have time to. Victor Rookwood don't give a doxy's nip back your time. Oi! Miért Covid van, Speak vagy of mi the a túl? devil, Mr. Rookwood would like a word with you. A student, you can't be sick. Enough out of you. Leave her alone. Hát itt nagyon nagy kapkodás lesz. Rebellion. Ez jó, ez lenne. Incendio. This is not going well for you. Incendio. Na. Ez Oh, watch király. the light go out of your eyes. Még egy covidos. Terepkalauz gyűjtemények szabad, hogy ellenség típussal frissült. Fantasztikus, nagyon örülök neki. Bizonyos varázslatokkal szembeni gyengeségeikről. Ember, hát azt a 3 gombot nem bírom megjegyezni, amit eddig megtanultam nyomkodni össze-vissza. Nem, hogy még majd itt kitalálom, hogy mivel gyengén kinek hogy jönnek, vagy? Fogalmam sincs. Aha, ez jó lesz. Tell Rook was finally himself. That's what you got. Mivel But I haven't even had it too yet. That's just pitiful. These fucks are. Please stop! még van 5, nem? Egy hülye vagyok? What on earth just happened? I've never been accosted in such a manner, and so close to Hogwarts. Legyőztük őket, mit akartam? I am, thanks in no Egy small hangot nem part akarok to hallani. excellent Tökéletesen defensive csináltam. skills. Care to tell me why 2 Ashwinders were ready to dispatch me to get to you? Ashwinders? Victor Rookwood's thieves and extortionists, his little cronies. They seemed quite keen on you. It's a long story, but thank you for your help. Well, you've avoided them for the moment. Priya warned me things were getting dangerous. Best get moving Priya. on my research before they return. Priya az agymenőkben volt, nem? Azt mondja, hogy... Nem? You mentioned someone named Priya. Az a húga Yes, my izének. wife. She's the one who piqued my interest in Merlin, gave me a book when we were students at Az indiai Hogwarts. csókának. Typical hard-working Hufflepuff, brilliant potioneer, has her own shop in Nocturne Alley. She's a travelling vendor, hears what's going on in the Highlands before I do. You're a researcher. Nora Treadwell at your service, historian and archaeologist specialising in Merlin's work and life. I thought that Merlin and the tales about King Arthur's court were a myth. Mere myth. You're lucky Sir Cadogan didn't hear you. Chatters on Ja, endlessly talking about his about connection it, to Merlin from his portrait at Hogwarts. Merlin attended Beszóltuk az Hogwarts, you know, öregasszonynak. and I'm studying some curious fixtures he left here centuries ago. Fixtures? These vine-covered pillars, dozens of them, all around the area. I've taken to calling them the Trials of Merlin. I believe he megint valami created them as a újabb. diversion for his fellow Slytherins. He was terribly fond of puzzles and enigmas. Ez remek. Na jó. I can see why you're so interested Az in előbb Merlin. beszóltunk neki, most I'd be akkor... keen to know more about the trials. Well then, I'll let you in on a little secret. No one has yet managed to figure out how they work. But I believe I have just unlocked a crucial clue.
I suspect that mallowsweet is an important component in getting the trials to work. Mallowsweet? Versatile herb. Merlin repeatedly mentioned it in his writings. I had just arrived to test my theory when I was so rudely interrupted. Májvacukor. You see, each swirl in Merlin's writing has its symbol in the center. That started me thinking, what if... The mallowsweet is meant to be placed at the center of the symbols. Precisely. Would you care to do the honors? We can see what comes of our little A hypothesis. májvacukor az mióta növény? I brought a trunk chock full of mallowsweet with me. It's just over there by my tent. Szerezd meg a májvacukrot. Hát ez marha jó. This trunk? Yes, take plenty, even if you already have some. I have the mallowsweet. Lovely. Now, notice the vines on these pillars here, as well as a stone swell on the ground. Each trial has these features. Place the mallowsweet on the swirl, and we'll see what happens. Revelio! És akkor most mit csinálja? Oldjátok meg, Merlin próbálja. Aktiválnak rá a próbát, azon néhány májvacukor levelet dobok a kőörvényre. Aztán rá kell jönnöm, hogy mi a rejtély ezekkel a szőlővel borított oszlopokkal. És hogy a bús bánatos bánatba dobáljak rá májva cukor lópikulát? Azt nem mondanád meg véletlenül? Aha, ez minden működik. Aha, frankó. Tehát tudok ugrani, gurulni, meg védekezni. Ez frankó. Ez tuti. Akkor tudok tüzet gyújtani. Láthatatlanná válni. Király. Ezt mind marha jól tudom. Ez nagyon jó, igen. És akkor most mi van a levelekkel? Majd ettől még rohadtul nem lettem okosabb. Ez teljes kapufa. Jó. Akkor vissza. Revelio. Revelio, ez a hülyeség. Ezzel nem tudok semmit csinálni. Király. Ide menjek be. Jó, hogy ez az örvény? Ó, hogy a bánatos bánatba. Did you see that? The vines disappeared. What should I do now? This is uncharted territory. I am curious about these pyres. És most akkor mi van? Már a célállomos adom meg. Köszönöm szépen. Igen, és most akkor mi van? Ez nem ért semmit. Mallowsweet to work. Now, what to do about these pyres? Merlin's beard! The flames make the pyre sink. Hát az előbb is ezt csináltam a másikkal. Hát ez... Curious. The pyres are back where they started. Most akkor még egyszer meg kell csinálnom ugyanezt? Incendio! Na, találtam
Találd már el. Valamit csináltam. What a day. I can hardly believe it. Na, akkor most? Ki a király? Beszélj Nóra Tredby. Nem akarok vele beszélni, azt a zöld izét akarom megnézni. Haha. Itt van Merlin. És hogyha most ezt fölgyújtom, akkor mi van? Incendio! Nem engedi fölgyújtani. Öreg asszonyt nem tudom felgyújtani? Találd már el! Nem lesz, hogy nem találod el. Akkor beszélgessünk rá. I take it we can call that a success? We can indeed. However, I now have even more questions. How does it work? I must review my notes. I may have missed something. Are all of the trials like this one? Oh, not precisely. Well, I think each has those telltale vines and the swirl on the ground. You should feel free to solve them as you come across them. I believe I have what I need to continue my research. My guess is that each will also require mallow sweet, which you can find in Hogsmeade should you need more. I really must be off. Such a pleasure to meet you. Jó. And do be careful out here. Now, I've got what I needed. I shall return to the safety of my notes and books. Oké. Király. Na jó. Akkor ez a próba megvolt. Rendben. Itt nem maradt valami? Revelio! Nem mi? Persze, hogy nem. Miért maradt volna? Itt vannak valamik. Hát ez meg mi a túró? Ezt hogy tudom magamhoz szólítani? Piócalé gyűjt. Na. Az nem. Jaj, nem kell megvarázsolni. Csak kicsavarom. Kicsavarom a piócát, hát ez nagyon durva. Nem tudom ki csinálta ezt a játékot, de azért némi perverzitást fölbírok benne fedezni. Na jó. Azt mondja, hogy nézzük. Elveszett asztrolábium. Kikötőtől északkeletre körülbelül egy bölcsire. Mire? Egy bölcsire? Süllyedhetett el, ki kellene úsznom oda. Merülj a fekete tóba. Egy bölcsire. Eddig jó. Nyomd meg a gombot a gyorsabb úszáshoz. Az melyik? Ez? Ez? Melyik a gyorsabb úszás? Jó, ez? Aha. Az nem zavar senkit, hogy fogalmam sincs, hogy hova kell menni? Azt mondja, hogy... Merlin próba, ott voltunk. Kicsit közelebb. Nem lehet nagyítani ezt a retket. Igen. Kincses kamra. Jó. Oké.
Menjünk a kincses kamerába. Most miért nem tudok gyorsabban úszni? Az előbb már egész gyorsan lehetett úszni vele. Ja, így kell. Aha. Annyi piócelevünk lesz, hogy megbolondulsz. Ezzel mit lehet csinálni? Hát ezzel semmit. Accio! Revelio! A túrót tudok vele csinálni. Emeljen föl. Reparo! Mikor nem állnál háttal, mondjuk annak, amit csinálni akarok, az mondjuk marha jó. Ja, ez tüzes lesz, ez is. Incendio! Ha? Rá kéne tenni ide. Incendio! Rá kéne tenni. Rá kéne reptetni. Accio! Protego! Protego, néni. Incendio! Ezzel nem sokat értünk. Nem tudom, mi a túrót kéne ezzel itt csinálni. Fogalmam sincs. Revelio! Revelio! Pedig valamit biztos, hogy kell. Ugyanaz a minta lenne rajta, de hát ugyanaz a minta van rajta, ez a lángos szütyök. Na jó, ezt egyelőre nem tudom. Itt fölül van valami szütyök. Megnézzük, hogy föl tudunk-e futni. Ez remek lesz. Ez pont olyan, mint a múltkor azon a falon. Messze már. Revelio! Hol van? Ez kéne lennie valahol. Hát ti láttok valamit? Nem látok semmit. Revelio!
Aha, itt van valami. A gondok szerszámai. Nagyon örülök neki. Blankó. Ez mi az, budi? Hát ez egy budi. Hát ez nagyon kérni. Revelio. Találtunk egy szerszámos kamrát, meg egy budit. Ez tényleg nagyon hasznos volt. Köszönöm szépen. És most, hogy kerülünk a tó fenekében lévő szütyökhöz közelebb? Az ott mi a túró? Valamit beírtunk, nem tudom mi. Hold követ. Na jó. Akkor most azt kéne kitalálni. Nincs itt senki, aki tud segíteni? Nincs. Mi? Hát miért is lenne? Azt mondja, hogy van nekünk egy olyan küldetésünk, hogy jó növénytanóra nénikédet. Egy diákként nem érdekel, ez érdekel engem. Keresztes pálcák, harmadik forduló. Kikötőtől észak-keletre. És ezt hogy tudom beállítani? Feloldja a küldetést, hely meghatározás a térképen. Jó, útpont beállítása. És vissza. Na most, ha visszavisz ugyanoda a... Most ez hova visz? This looks intriguing. Ezt most sok mindennek mondanám, csak érdekesnek, nem? De mindegy. Most vissza fog vinni ugyanoda a csajszihoz, fogadjunk. És újra beszélgetni kell vele? Mert akkor azt már az előbb is megcsináltuk volna. Ja nem? Nem. Oké. Igen. Jó. Ússzál már, vagy valami. Hát ez nagyon gyenge fejlesztés. This must be where the Pinch Smedley family astrolabe is. Hops, keresés. Felszerelések megtaláltak, add el vagy dobd el felesleges felszerelést. Mi van? Mi telt meg? Itt nem telt meg semmi, ez tök üres minden.
Fejlesztések. Na nézzük. Azt mondja, hogy védekezés 17, támadás 13. Igen, ez lejjebb viszi. Ez ugye 5. Ez 7. Ez meg 9. Jaj, ez a rivizli mintás. Hát akkor ezt felszereljük. Oké. Ez jó. És most ettől miért lettem jobb? Azt mondja, hogy ez 13-at megy fölfelé, ez meg 15-öt. Akkor nyilván ezt fogjuk használni. Hát erre inkább nem mondok semmit, hogy hogy néz ki. Ott nincs semmink. Oké. Eddig frankó. Seprünk meg nem lehet. Hát ez király. Jó, és mi a túrót dobjak el? Könyörgöm. Mit tudok eldobni? Te mély. Azt mondja, hogy erőteljes reduktor. Nem lehet pajzsbűbájjal blokkolni, de ezt talán megszakított egy Severing Charm-dal. Mit csinálok? Mivel? Na jó, ez hülyeség. Oké. Jó. Animált szórok, azon már túl vagyunk. Ez meg volt a trollocska. Jó, oké. Rendben. Nagyon örvendek. Oké. Azt mondja, ez micsoda? Ja, hogy felfedeztem cucköket, igen. 3 seprűnyelet. Vajsörös hordók. Ez az a sneakoszkóp, igen. Ez a ruházati bolt. Az a zonkó. Elvarázsolt lépcsőháza, nem sem emlékszem. És az Ollivanders. Jó. Oké. Remek, és akkor mi van még itt? Ebben meg biztos benne lesz a májva cukor, vagy nem tudom. Ezeket mit kéne eldobnom? Orkulum juice. Kicsi lények, gombákra hasonlítanak, a levüket végül bájra használják a hajlamosok a föld alatt rejtőzködni. 6/16. Változatlan. Oké. Ez mi? Piócalé. Maxima bájtal. Jó. Azt mondja, hogy adjunk rá páncélt, meg egy ákát. Ja. Az kéne. Az a bajom, hogy nem tudom, mit akar tőlem. Tehát most itt vagyok ezen a retek helyen. Igen. És azt mondta, hogy dobjak el valamit. Felszerelésed helyein megtel. Teljesítsd a Merlin Trial kihívásokat. Felszerelésed helyein megteltek. Mi van? Hogy tudom őket eldobni? Nem értem. És kimászunk ide a partra, és megpróbáljuk eldobni a hülyeséget. Oké. És most hogy a francba dobom el? Ezt mondja meg nekem valaki.
Felszerelésem helyei megteltek. Leltár. Hol tudom eldobni? Mit dobjak el, te szerencsétlen? Nyaklánc. Mi van valami nálam? Nincs is nálam semmi. Köpeny. Nem értem. Destroy L3. De ha még így se lesz helyem, akkor valaki tarkon csapok. Biztos. Szóval 16-os védekezés. Jó. Jó, most már csak egy köpenyünk van, meg egy ruhánk. Na nézzük a sapkákat. Azt mondja, hogy ezt 15-tel fölnyomja. Na jó, akkor legyen ez. Hát ez gyönyörű. Hát tényleg csuda. Mindegy, úgy látszik, itt minél hülyében nézel ki, annál jobb. Oké. Arcviselet. Azt mondja, hogy ez 8, ez lejjebb menne, ez is lejjebb menne, ez is lejjebb menne. Jó, akkor nyírjuk ki ezeket is. Oké. De ha így nem lesz már elég hely. Azt mondja. Ez lejjebb menne 4-et. Ez lejjebb menne 7-et. Ez meg jó. Akkor ezt ki fogjuk nyírni innen. Meg ezt is kinyírjuk. Jó. Oké, meg vagyunk a kesztyűvel, ezzel. Mindennel meg vagyunk. Van pálcafogantyunk? Nincs. Természetes mézbarna. Jó. Na jó. Most elvileg eldobáltunk minden retket. Pedig még volt vagy 60 helyünk, de mindegy. Csináljunk úgy, mintha értelmes lett volna ez a dolog. És próbáljuk meg összeszedni a cuccokat. De ha most is azt mondja, hogy nincs hely, akkor fogom abba hagyni a streamet. Na. Jó, nem tudom, jó helyen mentem ele. Hűséges és nedves köpeny, ez nagyon jó. Lehet, hogy jól csináltuk, mert most nem magyarázott. Nem pofázott vissza. Okkersárga köpeny. Aha. Nagyon örülök. Nekünk az asztrolábiumos hülyeség kellene. Fesztivál garbó. Fesztivál garbó. Az milyen jó lesz mindjárt. Én azt hittem, hogy itt találtunk egy bájikát, és meg azt találjuk. Azt mondja, szólnom kéne. És mi van, hogyha nem szólok? Az probléma. Jó van, ne legyünk izék. Menjünk oda.
Most oda kéne úsznom? De én nem akarok oda úszni. Ki akarok mászni végre ebből a pocsolyából. Hopsz, itt volt valami. Lehet kacsázni. Megőrülsz. Amikor nem lenne itt ilyen rohadt sötét, akkor még esetleg lehetne látni is valami. Na. Látszik, főhősünk nem alszik éjszaka. I trust you didn't find the dive too terribly difficult. Nem volt nehéz a Hello, lelőés. Grace. Nem I látod, milyen followed your szép bearings sapkám on a van? dive in the Black Lake. Oh, how incredible! Did you find the astrolabe? Nem találtam meg. Genyók legyünk. Tényleg kis pénzért. Ne. I did. I hope it makes your father happy. It will. I can't wait to see his face. Thank you so much for doing this for me and for my family. You do well to keep an eye out for more spots to dive. A diver of your caliber is certain to find all sorts of things down there. Thank you again. And I do hope you keep diving. You certainly have a knack for finding treasure. Déli Roxford régió. És most megint merülnöm kéne, vagy mi? Ezt nem teljesen értem. Van némi problémám ezzel a térképes dologgal. Ó, még egy pióca. Kezdjem el úszni, jó Isten áldjon meg, mert... Na. Na nézzük, mit találunk. Most mi van? Na most itt vagyunk, nem? Vagy mi a túró? Azt nem mondta, hogy fölöslegesen... Hogy hívják, voltam ide be? 18, 19... 17, 16, 15... Igen... 14... És lefele kéne mennem? És hogy menjek lefelé? Ez direkt szivat, fogadjunk. Hát itt annak a bizonyos négylábú állatnak a bizonyos része sincs. Na jó. Menjünk kifele innen. Már csak felidegesítem magam.
Na nézzük egy következő küldetést inkább. Na. Azt mondja, hogy... Ja, nézzük meg, hogy milyen ruhákat szedtünk tényleg. Nézzük csak, azt mondja, van új köpenyünk. Azt mondja, hogy... Ez rosszabb. Hát ez kuka. Ez kiváló, rendkívüli. Tulajdonság slot szintje 1-es, ez 2-es. Ez 90-et ér, ez meg 150-et. Hát akkor nyilván ezt fogjuk oldani. És akkor ezt meg kinyírjuk, jó? Hogy el lehetett volna adni. Sorry. Azt mondja, hogy... Ó, az plusz 20-as. Király. Oké. És van még valami? Nincs más új, nincsen. Oké. Azt mondja, hogy gyűjtemény nem érdekel, kihívások. Mi az, hogy leltár? Ez mi? Füge levele feketétől. Fick professzor, amint a nem állna jobban, én ezt már láttam, ez nem érdekel. Jó. Nézzük a kihívásokat. Azt mondja, harc. Teljes előrehaladás. Felfedezés. Hát itt még lesz mit csinálni. Úgy látom. A questekben egész jók vagyunk. Meg ebbe is. Azért itt még lesz mit csinálni. Egy Merlin próbával vagyunk meg. Jó. És akkor ezzel pedig behízzuk. Igen. És nézzünk egy küldetést. Jódnövénytanóra. Na jó. Hely meghatározás. Oké. És akkor menjünk oda. Na, elmegyünk gyógynövénytanórára az éjszaka közepén. Addigra biztos kivilágosodik. Mire odaérünk. Nem tudok odaugrani ezen a térképen, vajon? Hogy ne kelljen végigrohanni az egész Hogwartson. Mondjuk. Oxford térkép. Igen, és akkor ide. Igen. De hogy lehet ide ugrani? Itt van valami zöld szügykünk. És csak. Könyvtár melléképület. Na. Nem tudok oda ugrani. Azt nem hiszem el. Harangtorony szárnya. Válassza ki. Jó. Oké. Utazás. Ez az. Na, csak hogy ne kelljen már annyit rohangálni. Na. Így azért lerövidítettük az utat. Némileg.
Nem kell neked ez a seprű, add már nekem egy kicsit kölcsön. Nem akarod nekem adni kölcsön? Hm? Na. Ezt nem értem, hogy még nem lehet tarkon lőni. Szárnyas vaddisznó, azért az már valami. Hát jövő tüzet lehetne tenni? Incendio! Hát mekkora király vagyok már? Hihetetlen. Mindig alábecsülöm magam. Többször kéne hallgatni magamra, nem? Ez a köpeny az nagyon helyre, főleg ezzel a sipkával a fejünkön. És itt most merre menjek? Erre kifelé. Várjál. Ja, ez itt lesz az üvegházba biztos. Aha. Jó. Hopsz, felfedeztünk egy újabbat. Annak közel rögtön ide tudunk ugrani, mondjuk az nem baj. Megint ez a alsó homora, az hiányzik. Azt mondja, hogy kezdődik. Ha megnyomjuk ezt a gombot, akkor elkezdődik. Na jó. Hát gyerekek, egy 37 másodperces szünetre van szükségem, mielőtt elkezdődne. Jó? Egy pillanat és jövök. Addig bírjatok magatokkal. Na, gyermekeim az Úrban. Visszatértem. Most, hogy használtuk a varázspálcát, már sokkal könnyedebben fog menni a dolog.
Már fejben tartottam az összes varázslatot. De most, hogy kieresztettük, most már sokkal jobb lesz a helyzet. Na nézzük. Good morning, Professor Garlic. How wonderful it is to see you again, Lenora dear. Oh, here. You'll need these for today's class. A little treat for your auntie. Kapott egy tököt. Oh, hello. Hello. Class, please welcome the newest rose in our garden. Hát gyönyörű rózsa vagyok tényleg. Ebbe a kalapba. How thrilling it is to have everyone back together again. This year will be filled with enchantment and excitement, but the most important thing cultivated in herbology is knowledge. The prudent herbologist is no more afraid of the venomous tentacular than the bouncing bulb. Now then, today we will be acquainting ourselves with the mellifluous tuber known as the mandrake root. Ez a sikítós. Let's see if we can't make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we? First, let's protect our ears. Aha. Az Now, everyone, most betettük a csigákat a fülünkbe, ez így sokkal jobb lesz. Húzd meg a mandragórát. Jézus Mária. Aha, persze. Összekaszoltuk a szép kesztyünket. The soil should envelop the root like a warm, dirty blanket, putting the mandrake right at ease. Na jó, de hát ennek semmi értelme nem volt. I'm very sorry about that. Yours was a bit mature, I'm afraid. All right then. Jó, hogy nagyobba raktuk. Na, így már volt értelme, oké. Az enyém kicsit nagyobb volt. Mondom, aki ezt csinálta, ezt a játékot, ez tuti biztos, hogy pervert volt. Na, mit akarsz? The best time to plant a seed is last season. The second best time is now. Revelio. Mit lehet csinálni ezzel? Hát ezt nem. És? Mit tudok vele csinálni? Incendio. Revelio. A túrót lehet csinálni vele. Semmit. Na jó. Azzal is lehet beszélni? Szia! I do wonder about Professor Fig. He's hardly ever in his classroom. Most strange. Na hát, tőled aztán marra sok mindent megtudtunk. Yes, Professor. Firstly, well done with your mandrake. They can be rather difficult to get a grasp of. Actually, I enjoyed it. I can't help but catch your enthusiasm. How kind of you. It seems you're already taking to herbology like a mandrake to fresh soil. Now, as I mentioned, next we'll be planting dittany. Let us find you some seeds. I already have some, Professor. Picked them up in Hogsmeade. You visited the Magic Neep. Wonderful. A prepared student is bound to bloom. I've arranged for you to have your own potting table here in the classroom. It wasn't easy to spare at such late notice. Plant the seeds there now, and you can return to harvest them later. Even with soil, sunlight, and a bit of magic, they will take time to grow. Let's see how to balance my star thistle arrangement. Niffler's fancy. Ültesd ditán magokat a virágtartó asztalnál. Akkor erre lesz jó az a retek.
Ide kell beletenni a Dishes titánmagokat. restorative properties make it a vital ingredient in the Wiggenweld potion, as you all should know from Professor Sharp's class. Palántázó asztal. Válasszam ki. Ja, kiválasztottam. Király. Jó. L3 üres edény. De nincs más üres edény, könyörgöm. Well done! Once it can be harvested, your Dittany will be ready to use in Wiggenweld potion. I'll let Professor Sharp tell you about that. Now, what say we branch out? Ó, nagyon Introduce szeretnék you to elágazni. a different sort of flora, the Chinese chomping Hát, cabbage. a kínai csápás káposztát, azt meg még jobban szeretném elágazni. The cabbages do get testy without something to chew. Fortunately, Ó, hát ha nincs mit rágni a káposztáknak, akkor gyorsan adjunk nekik valamit, amit rágcsálatnak. they're in the other greenhouse. It's just Ez at the end of the hihetetlen. footbridge leading out of this Ez a room. játék, Your ez housemate, Mr. Pruitt, has kindly kegyetlen. offered to accompany you. Come back and see me when you're finished. Oh, and mind your fingers. Vigyázok rá. Harapnak. Ha majd óvatos leszek. Ez hihetetlen ez a játék, komolyan. 8 percen van hátra. Mire? Keep Ellenőrzés. at it. A garden requires patience as much as water and sunlight. Készenlétben. Trágyát adhatsz ehhez a növényhez, hogy trágya komposzttal megidézésével tudsz előállítani. Mi van? Mit csinálok? A mivel? A hogyan? I should think Professor Garlick would be more careful with her mandrakes. Találkozz Leander Pruitt-tel, és ez hol van? Hello. Saw you on your way to Hogsmeade the other day. Nice to meet you. I'm Leander. I'll be showing you the Chinese chomping cabbages. Up these stairs will take us there. But your lead. Megmutatod, hogy hol vannak a kínai csápás káposzták, és én vezetlek? Hát ez baromi jó. Nice work in defense against the dark arts. Ha te mutatod, akkor miért én vezetlek? Your duel with Sebastian. Bakagér. And he's good. Thinks he's really good. But you outright slaughtered him. It was brilliant. Oh. Well. Here we are. Home of the Chinese chomping cabbage. Go on. Now, see that dummy? Just toss the cabbages at it, and they'll do the rest. Kínai csámcsogó káposzta. Oké, begyűjtjük őket, remek. És akkor most mi van? És menjünk vissza. És most hova? Ezen átmegyünk? Igen. Jó. Vissza a küldetés területére, hát ott vagyok, nem? Vagy most mit akarsz tőlem? Támadjátok meg a célbábút a chomping cabbage káposztával. Ez hülye. Célbábú felé kell dobnom. De hát az 500 méterre van, könyörgem. Tartsd az elegyet és koppints el szerszámkerék megnyitással, az kínai káposzta. Micsoda? Tartsam az L1-et, és koppints az R-rel. Szerszámkerék, igen. L1-jel a hozzárendelt szerszám. Ez hülye. Igen. Te koppints az L1. Aha. Jó, és ezt hogy szedem föl? Hogy szedem föl?
Sehogy nem tudom felszedni. Hát ez marha jó. Támadjátok meg a célbámat. Vissza a küldetése, megőrít. Milyen küldetés területére? Na most mi a küldetés? Föl akar idegesíteni. Gyógynövény tanóra. Oké. Ha elhagyod ezt a küldetést, elveszíted az előrehaladáson. Nem akarom elhagyni. Ezt akarom csinálni. Biztos, hogy fel akarod adni? Nem akarom feladni. Ki kell választanom egy kínai káposztát a szerszám kerékről, és a célbábú felé kell dobnom. Ez valami bug, vagy mi a túró? De hogy támadjam meg a célbábút, te... ...500 méterre van. Ez hülye. Ezt komolyan mondom, hogy ez nem normális. Van valakinek ötlete? Hogy ne hagyjam el a küldetés helyszínét, miközben 500 méter alárébb kéne mennem? Ezt magyarázzam el valaki. Itt kimegyek. Jó, oké, most itt vagyok. Frankó. Ezt még itt ellenőriznem kell. Trágyát adhatsz be ennek a növénynek. Hogy adjak be neki trágyát? Hol van itt trágya? Revelio. Hol van itt trágya? Marha jó, de... Jó, ez most biztos nagyon fontos lesz, csak éppen rohadtul nem. Did you know that you can use the mandrake to defend yourself? Why, the very idea. Nagyon örvendek. What should I be doing right now? I'd like you to get some hands-on experience with the Chinese chomping cabbages. They're in the greenhouse, just across the footbridge. Mr. Pruitt will assist you with them. Azzal már meg vagyok. Biztos, hogy nem normális. Trágyát adhatsz hozzá. Hol van trágya? Te trágya. Trágya komposztáló megidézésével. Trágya komposztáló. Trágya komposztáló megidézése. És az vajon hogy van? Merre van? Trágya komposztáló. Azt mondja, hogy
Ez a reparó, igen, hát ez marhára nem érdekel, ez a megvan, tűzzel nem tudok mit csinálni. A túróval lumosz. Jó, ez is marhára kell most. Petrificus totalus, nem érlek semmit. Már megvan. Hát ez nem érdekel. Revelio. Nem tudok valamit kezdeni. Nem tudom, hogy hol van trágya komposztáló. Nem tudom, hogy hol lehet. Na jó, hát ki fog futni az időből, úgyhogy tök mindegy lesz. Szerintem. Melyik lófranc sincsen. Na jó. Hát itt nincs mit tenni. Ha kimegyek, akkor megint nyavajogni fog, hogy elhagytam a küldetés helyszínét. Tessék! És szemed ugorjon ki tényleg, hát. Nem értem, mit akar tőlem. Van valakinek tipje? Hogy ilyenkor most mi a túró van? Revelio. Na most őszintén. Jó, hogy erre kell rádobni. Ó, hogy az a... I'm sorry. What do I need to do? Garlic said she wanted you to De have nem a is go at erre taming the akart cabbages. vinni. Give them some time to chomp and whatnot. Nothing to it, really. Just toss some of those Chinese chomping cabbages out. You'll see fairly quickly why we call them that. Azt mégis hogy kéne csinálnom? Jó. És az L1-jel. Look at that! They'll chomp on anything they can get their mouths on. Mum planted some in her garden last year to keep the gnomes out. Did save her the de-gnoming, but they left her honking daffodils in tatters. Vicious little bastards, aren't they? My kind of plants. Not like stupid booba tubers and bouncing bulbs. The kind of plants that'd have your back in a fight. Not saying you can't go it alone, but... well, imagine that wasn't a dummy. I suppose they could prove useful outside of the greenhouse. Nothing wrong with a bit of backup, even if it is from a cabbage. It's chaos out there. Trolls in Hogsmeade and such. You can't be above throwing a cruciferous vegetable if necessary. Dogweed and deathcap has more of them, if you're keen. Other plants too. Ones your parents wouldn't plant in the garden. You get the idea. Anyway, we probably ought to head back to class. Na, jó van, pulyka tojás. Take your time. I'll see you back in class.
helpful reminder as to why we should always wear our dragon hide gloves. I shall end our... I tended to the Chinese chomping cabbages, Professor. Remarkable plants, aren't they? I hope they weren't too much trouble. Oh, don't see any bite marks or missing digits. And good, as you do seem to be quite green-fingered. Oh, I'm eager to see your skill in the soil continue to blossom. Na, meg tudod mindjárt. Magical plants have so much to offer. I'm eager to learn more. I'm glad. Herbology is a bounteous subject. Tend to your garden, and it will tend to you. Well, I suppose that's everything. Do come by for a chat sometime. I so enjoy checking in with my new students. Na jó. Oké. Na nézzük ezt a retket. Már rég letelt az idő szerintem. Ja, most már értem. Tehát azt jelzi, hogy mennyi idő alatt nő meg. És akkor utána lehet szedni. És akkor gondolom, hogyha megtrágyázom, akkor meg azonnal megnő. Csak onnan a francból szedjek trágyát. Nagyon nézzünk egy újabb küldetést. Azt mondja, hogy kihívások. Nem ebben van. De hogy? Nem ebben van. Végülis itt is meg tudom találni. Azt mondja, hogy küldetések. Bájital tanóra. Sharp professzor. Hát nézzük meg. Most mi bajunk lehet. Reméljük nem olyan lesz, mint Python. Azt mondja, igen. Vegyek részt a bájital tanórán, ami itt van. Oda tudok menni? Nem. De én nem tudok rámenni arra a kis zöldre. Ezt nem hiszem el. És nem kéne tudnom oda ugrani? Hogy ne kelljen végigfutnom az egész retken? Nem hiszem el volna. Ennél kéne valahol közben egy... Megint gyalogolhatok végig. Még oda kéne tudnom ugrani. Mi a francnak vannak ezek a lángoló retkek, hogyha nem lehet rajtuk keresztül közlekedni? Na, hát merre menjek? Merre? Vigyázz! My family has a lineage of Shouldn't there be auras or someone from the ministry guarding the school after the incident in Hogsmeade? Ezt felfedezted, ja. Meg kíváncsi leszek, hogy hányszor tudok majd ide ugrani. I bet he knows more than he's letting on about the Goblin Rebellion. Auror jelvény. Aha. Na nézzük! Mennyi ideje megy? 1 óra 50 perc. Na jó, még egy kicsit, hogy menjen. Potions is one of the most challenging and hazardous subjects taught at this school. As 5th years, you will be required to reach new heights of both discipline and intellect. You will begin this term by brewing a Wigan-Weld potion. Mr. Takar, can you tell us why this particular potion? Ez, hogy meggyógyít minket, nem? Visszaadja az életerőt, nem ez az? The Wigan-Weld potion can be used to sterilize and even heal a variety of injuries. It can heal Ezzel some fogunk injuries, healálni. but not all.
Points for Ravenclaw. Before today's class is completed, each of you will have brewed a wig and weld potion of your own. You never know when you might need it. Please begin. Hát rád is férne egy pár literrel, úgy látom, hogy sem. Na, egy pillanat. Use a strong, even motion when crushing your ingredients. Csak becsuktam az ablakot. Meg kell keverni. Igen. Please be meticulous when adding powder to your potions. One errant sneeze could be disastrous. Igen. Jó nagy merőkanál. Ennyi. Ez nem volt túl bonyolult. I see most of you have not forgotten how to stir. Not an easy potion to brew. Well done. And from what I hear of your recent exploits in Hogsmeade, you'd also do well to practice brewing the defensive Edurus potion. Professor Weasley had you acquire the recipe from J. Pippins, correct? Yes, sir. Good. For the moment you can find the ingredients you need in my office. But in the future you'll be expected to provide your own ingredients. Some can be harvested from the plants you grow in your herbology class, and rarer ones can be purchased. Others, however, may be harder to obtain, and will require you to be a bit more resourceful. Come and see me when you've finished brewing, and we'll see if it was skill or luck the first time round. Gyűjts be a hamupipőket tojásommal. Hamupipőket tojásokat fogunk gyűjteni. Professor Sharp said that wig and weld potion can treat injuries. Hope I never need it. My parents considered keeping me home from school this year after the rumors of a goblin rebellion. Hamupipőke tojásokat. Na jó. És az merre van? A hamupipőke tojás vajon? Revelio. Hamupipőke Did tojás. I hear Professor Sharp say that you have permission to go into his office? Igazad van hozzá, kis Yes, csávó. but why does that matter to you? Brilliant! And it matters because you can be a part of something truly creative. You remember me, don't you? Mindenki pulyka Gareth tojás. Weasley. Ah, yes. We met in the common room. Listen, anyone with a troll-sized brain can brew an Edurus potion. I'm working on something that's certain to be spectacular. I'm just missing one tiny last ingredient that will add that extra spark. I suspect that's where I come in. You're as clever as I'd hoped. I Lopjak simply neked need a valamit, single kis csávó. Whooper feather. As you'll already be in Sharp's office with his permission, perhaps you could grab it for me. Jó van, I'll megszerzem. get you the Fruiper feather, as long as you're certain Sharp won't miss it. I assure you he won't. Fruit feathers aren't that valuable. Wait until you see what I'm brewing. Hurry back to me when you have the feather. Ne magázzál. Mert Keep your potion station. majdnem csúnyát mondtam. Na jó. Nézzük ezeket a hamupipőket, tojásokat. Azt mondja, a korcs szőrmét begyűjtjük, ez eddig remek. Hops. Ez itt micsoda? Ez a Fruitertól. Jó. Oké. Nézzük a ládában mi van. Burgundi köntös, köszi. Ez mi?
Memorandum. Borgen és Burks üzletével rendes üzletének is menően aktív volt hátsó bele. Ez a Borgen és Burks, ez nem az a... ahol kihallgatta a Potter a izet. Ugye ez a zseppiszok közben, az a gyanús üzlet. Szerintem az lesz. Na jó. Oké. Okay. Na hol van a hamupipőke tojás? Szerencsétlenek. Ashwinder tojás. Hát a Cinderellától mondjuk rohadtul messze van a Ashwinder, de mindegy. Ne akadjunk föl mindenem. Az ott micsoda? Nem lehet vele semmit kezdeni. Na jó, elvileg akkor meg vagyunk. Itt van kis csávó. Here's the four feather you wanted. Brilliant! Thank you! This is going to take a moment to brew. You should get back to brewing your Endurus potion, and I'll tell you when this concoction's finished. Csak nehogy elfelejtsed, hogy hol találtad a tollat, mert különben én foglak megkopasztani, kis csávó. Azt mondja, hogy... My Wiggenweld potion's utter rubbish. Wish I could just replace it with one from J. Pippin's. Ja. Don't fret if you run out of ingredients. I simply grow most of what I need. Ez rendkívül izgalmas beszélgetés volt. Na menjünk a tanárhoz. Bájitalok állomása. Interaktáljunk a bájitalok állomásával. Ja, itt bármit tudunk csinálni. Főzz egy Edurus bájitalt. Hát főzzünk egy Edurus bájitalt. Mi az, hogy üres? Azt mondja, hogy ez micsoda? Igen, Edurus, oké. És kész is van. Jó, hogy ez most főzi. Lassan fölfogtam. Na. Ja, hát megfőztem az Edurus bájitalt. És akkor tudok egy ilyen Wiggenweld bájitalt is főzni. Igazából, hogyha van nálam. Több is. És még tudok, ugye? Nem lehet ezt meggyorsítani valahogy? Ja. Na. And now we add the mallow sweet, and that's odd. What's happening? Wait, it's not supposed to. Ah! Get it! Oh! Dragon's Dark! What happened? Well done, Gareth. What now, Mr. Weasley? Sorry, Professor. That'll be points from Gryffindor. Again. Mr. Weasley did not do this on his own. His accomplice will answer... Professor Sharp must have learned a lot during his time as an Auror. I wish he talked about it more.
Amit takar? Tényleg? Tehát így hívják a csávót, hogy amit takar? Tehát amit akar. Hát ez elmi. I brewed an Adura's potion as you asked. I'm surprised you had the time. You seemed rather busy helping Mr. Weasley brew chaos. I'm sorry, Jó van, ne izgasd I fel was magad merely el. trying to help a friend. Taking responsibility for one's actions does go a long way with me. I shall assume that you've learnt a lesson. As for the work you did today at your own cauldron, I will say you've done well. I confess I was skeptical given the advanced nature of this class and the fact you're a new student. I'm glad I was able to meet your expectations. A rare occurrence. And you do well to remember that you're not a potions master quite yet. In addition to having a solid grasp of how to combine various ingredients, you should gain an understanding of the ingredients themselves. Pay particular attention in herbology. The plants you nurture there are often essential to the potions you brew here. Now, I recommend that you find a safe location in which to practice brewing. You cannot leave a hot cauldron simply anywhere. That'll be all. Sörfőzést. I think each of us has had enough excitement for one day. Class is dismissed. Na jó. Oké. Na nézzünk egy újabb küldetést akkor. Nyisd meg a küldetésnaplót. Azt mondja, van egy feladat. Mesélj Füge professzornak a térképteremből. Micsoda? Nem akarok Füge professzornak beszélni. Varázs kombinációs gyakorlat. Na, azt nézzük meg. Jó, remek. És akkor oda tudok jutni. Utazás. Ez az. Na, csak sikerül használnom ezeket a retkeket. So Nicholas, our house ghost, is looking for you. Unikumot főző. Find him near the Great Hall. Az kéne. Ja, majdnem. Majdnem, de nem. Valami eduraszt vagy mi a túrót, nem tudom mire való, fogalmam sincs. A zöld löttyöt is főztem, ami arra való, hogy fölhíleljük magunkat, amikor éppen csatározunk. A másik az nem tudom mi a francra való, közben elfelejtettem. Olyan bonyolultra csinálták ezt a játékot, hogy azt sem tudom, hogy hol megyek egyébként. Hopp, ott volt egy mókus, láttad? Hol vagy? Nem jól láttam, nem mókus volt. Mókuska, mókuska. Felmászott a felre. Leesett, eltörött a lába. Doktor bácsi, ne gyógyítsa meg. Huncut az a mókus, újra fára megy. Na? This could prove dangerous if I'm not careful. Ilyen nótát sem hallottok állandóan, mi? Hogy hova a francba megyünk? Lucan Bretleblivel. Mi van? Ez lesz az? De akkor nem menjél már el, Csikó csávó. Te vagy az, akivel beszélni kell? Hey! Én a levegőnek néz. Akkor nem ezzel kell beszélnünk. A vízben kell beszélnem valakivel? Vagy ez most megint mi? Ez megint valami hülyeség.
óratoronyban. Hát ez a víz közepe. Mi az? Na ez micsoda? Útpont eltávolítása. Ez direkt volt. Csak szerettem volna, hogyha a mókusos nótát mindenki meghallgatja. És ez remekbe szabottan sikerült is. Úgyhogy egy hangot nem akarok hallani senkitől. Ez így volt kitalálva. És egyébként is a sárkány eregetősöket akartuk megnézni. Tényleg ezt meg lehet gyújtani? Incendio! Nem. Minden poént kiírtanak ebből a játékból, én nem értem, hogy ez miért jó. I should investigate. Ezekkel a tökökkel nem lehet kezdeni valami? Revelio. Semmit. Semmit. Nem baj, hát ha megint látjuk a mókuskát. Mint előbb itt volt valahol. Nem látom. Ha ennyit futkosnék rendesen, akkor nem így néznék ki, az biztos. De már lehet nem is élni. Ennyit futkározni. Ész nélkül. És hogy tudok vele beszélgetni? Készen állok, rossz utolsó köre. Szeretnék gyakorolni a gyakorló bábúval. Hello, Lucan. Is the final round of cross wands ready? Big match today. It all comes down to this. The moment that we find out if your training and dedication is enough to win it all. Ready for a shot at glory? Persze, kínálnak készen. Brilliant. Are you dealing with Most tudom, melyik gombot fogom megnyomni. Egy partnerrel párbajozol? Mi az, hogy egy partnerrel párbajozol? Mert ha nem egy partnerrel, akkor pukivel? Then let's get started. We can make this a real victory. That's the spirit. Jó, hogy 4-et kell kinyírnom? Aha. Célzár R3. Célzás nélkül követheted az ellenséget, használod a célpontot, nem? Mikor a célpont rögzítve van. Törzsd a vörös pajzsokat a damage varázslatokkal, mint például a tűzcsináló. Aha, persze. Azt hiszed, hogy én ezt most mindent megjegyeztem, mi? Incendio! You're better than that! Incendio! Is that all you have? Potato!
Incendio! Incendio! Like a winner. Protego! Incendio! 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 Protego. Incendio! Incendio! Protego! Incendio! Incendio! Hát begölcsölöm. Stupefy! Incendio! Protego. Incendio! Incendio! Protego! Incendio! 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 Some big hits that round. No. What a victory! You won the tournament! Kicsit begörcsölt az ujjam, de egyébként... Hát ezt megnyertük, na. Persze. I'm just pleased to have done as well as I did. And we're pleased to have such a gracious champion. Now, to the victor goes the prize! And so it is my great honor to present you with this simple yet elegant token of supreme dueling accomplishment. Mi az, hogy nem érdemlek Thank ilyen you. üzét? Mi? It's been an honor. You earned it! You are a duelist to be reckoned with. Now that we've definitively crowned the tournament winner, I suppose I should get back to my schoolwork. Wonder how my herbology plants are doing. I haven't tended them in ages. És mit kaptam? Na. Ez jó. Shame it's over. I was just getting started. Szerintem is. Pont úgy volt. Na nézzük, milyen cuccaink lettek ebből. Azt mondja, hogy nézzünk egy koppányt. Azt mondja, rendkívüli 9-es. 150-et ér. Ez meg 60-at. Burgundi köntös. Hát ezt majd eladjuk. Ez hülyeség. Nincs is más, ami új. Hát ez elég gagyi. Ez így elég gagyi. Bagoly posta, amit kaptunk. Párbaj, törő tudásod. Jó volt, ez már megvolt. Oké. És akkor van egy feladatunk. Vadászat a hiányzó oldalak után. Na, az jó. Hol tartunk? 2 óra 15 perc. Na jó, mindjárt fene még ezt megnézzük, aztán ennyi volt már szerintem. Megint végig kell rohanni az egész hóbelevancon. Ja, na menjünk. Vigyázz az útba. Köszi. Na. Na ez jó, hogy úgy át lehet szaladni rajtuk.
Szerintem ez volt az, amit... Így. Revelio. Kísérletet jártam, WC. Szóval mindig nem lehet meg. Mikor fogom már ezt a szerencsétlen alohomorát megszerezni? Szép ez a játék. A véggel vannak problémák mondjuk. Hát ott azért a textúrákkal van probléma, de itt a közelebbi része ez baromi jól meg van csinálva. Revelio. Nincs itt semmi, amit meg tudnánk lovasítani. Nincs. Na, gyerünk. Mi tudunk sprintelni is. Interaktáljunk vele? Incendio. Incendio. Te láttuk rajta valamit? Azt látom, 1, 2, 3, 4, az addig oké. Okay. Itt van a kód. Wow! Hát hozzám képest Sherlock Holmes egy senkiházi. Nulla ember. Azt mondja, hogy a háromszög az 1-es. Ez a hold-szerű, ez a... Hát, azt tudja ki, hogyha látom. Ez a 2-es, ez a hold-szerű, valami a 2-es, ez meg itt a 4-es lenne. Hát, hogy lehet erre ráközelíteni? Aha, 4-es. Ez a 4-es. Oké. Jó, ez akkor megvan. Te vagy itt a holdas cucc. A holdas cucc a 2-es. Azt már be is állítottam, király. És akkor a másik pedig ez a szőrös háromszög az 1-es. Azt mondja, akkor 2-4 megvan, a szőrös háromszög az 1-es. A másik meg a 3-as. Na nézzük, szőrös háromszög az 1-es, ez pedig a 3-as. Hát ekkora király vagyok. Na. Igen.
És akkor most valami kinyílt. Gondolom itt. Na jó, nem tudok bele menni. Aha, találtunk egy ilyen titkos retket. Revelio. Na nézzük, mit találunk itt. Kosárfonás kék. Könyves polc. Hozzának. Téli bőrköpeny. Aha. Revelio. Ez lehet, hogy jó lesz. Úgy látom, itt ennyi. Jó sötét van, nehogy lássak valamit. Valami. Nincs. Akkor másszunk így a csatornából. Hát ez király volt. Ez tetszett most. Revelio. You can't imagine how inconvenient travel was before I invented blue powder. Jó, várjál már. Hát ezt a ruhát, ezt vegyük már föl. Ezt a bőrköpenyt. Azt mondja, hogy 21 héttel nagyobb a támadás. Hát ezt egyértelműen fölvesszük. A legendást. Király. Nem is oda herceg. Nem semmi. Már csak ezt a szerencsétlen sapkát kéne eltüntetni a fejünkre, mert az olyan, mint hogy ázott izé lenne. Hey, it's me, Gareth. Do you have a moment? Persze. Add ide a cuccot, amivel tartozol. Were you calling me, Gareth? I was. After you helped me with that fupa feather and potions, I reckoned you might be just the person I need. You see, I have an idea for a fizzing Whizbee-inspired beverage, but I'm missing a key ingredient. Where do you find time for this and your homework? I've plenty of time for both. Been managing for years. So, I suspect the key ingredient in fizzing Whizbees is dried billywig stings. I heard there's a store of them in Honeyduke's cellar. I'd get them myself, but my Aunt Matilda has her eye on me. Thinks I need to focus on potions class for a while, not for my own brews. I was hoping you could follow a secret passage to Honeyduke's cellar and grab a few dried billywig stings for me. Billywig csípés mi? Titkos átjáró. Sounds simple enough, and who wouldn't want to go to Honeyduke's? Ah, brilliant. Thank you. The passage is hidden behind the statue of a one-eyed witch in the third floor corridor. Just tap it with your wand and say, Descendium. Ja, hát ez az, amit a... Tudom. Are you asking me to steal from a shop? Goodness, it's not as if I'm asking you to rob Gringotts. Honeyduke's is more than enough, and I only need a few. It's a sweets ingredient. They won't be missed. Trust me. I'll see what I can do, Gareth. Fair enough.
You shall be the first one to taste my newest brew if you can be of help. Biztos, hogy nem én fogom Niece to help me megkóstolni, with mint a my potions szerencsétlen. homework. Get my aunt to loosen her reins a bit. I'll need to get those dried billywigs things for Gareth if he's to finish his latest concoction. A one-eyed witch statue. You there? Yes, you. I wonder if you might come with me for a moment. Ki beszél? You wanted to see me, sir? Yes, Sir Nicholas de Mimsy Porpington, at your service. Félig felnőtt, Nice to meet you, Sir Nicholas. I know about the book you found and its Sir missing Nicholas. pages. I may be able to help. Follow me, if you will. It's not too far. Jó, mindannyian követünk. Wait, how do you know about the book? And that it's missing pages? Word gets around amongst the ghosts. You were spotted with Mr. Sallow in the restricted section. Don't worry, your secret's safe with me. Azt nagyon jó, hogyha a titkom biztonságban van ennél, főleg úgy, hogy This may ordítva be a leap, but mondja a I folyosón. believe I know who ended up with those pages. I'd be happy to take you to him, if you'd be so kind as to perform a small favor for me along the way. Tudnánk egy kicsit gyorsabban is haladni? A small favor in exchange for Főleg getting úgy, hogy állva sétál. Yes, it's nothing really. I'd be grateful if you could simply go into the kitchen and procure a little rotten roast beef. Mindenki valami szart akar tőlem, mert ez hihetetlen komolyan. Tekerés. I beg your pardon. Tekertsük. Roast beef. Rotten roast beef. That is correct. Rotten roast beef. If one floats through it just right, one can almost taste it. Ugh. I suppose I can do that. But why me? It's simple, my young friend. My ghostly form cannot carry it. Revelio. Házi manó receptkönyv. Abban van, hogy kell megfőzni a házi manókat? Now, if you'd be so kind as to collect the roast beef, I shall explain everything else in due course. Revelio. Here we are. Tickle the pear and head on in. Did you say tickle the pear? Yes, in the painting. I'll wait right here. Do try not to get in the way of the house elves. És hogy I'm already csiklandozzam meg? imagining sweet aroma of rotten roast beef. És hogy szerezzem meg a rohadt izét. Look at delicious food and what they found themselves a bit peckish likely. Certainly makes Rookie's job easier. És hol van ez a rothadt valami? It smells glorious in here. Here's some beef, but it's not rotten. I'd best keep looking. Hello. Can you point me in the direction of the rubbish? Towards the other end of the kitchen. If it's not taken out yet, just follow your nose. You'll find it soon enough. Ó, barátom. Átférne egy smink. Ugh, there's a disgusting smell. I must be getting close. Atya úristen. Student, what a treat! What can Finky get for you? A pumpkin pasty? Perhaps some Welsh rabbit?
Sounds lovely, but what I really need is this rotten roast beef. Ah, Nick sent you, didn't he? Please help yourself. Think he supposes Nick's tired of loitering about simply to experience the faintest memory of the taste of food. Do you and the other house elves conjure the food served in the Great Hall? Goodness, no. Not even house elves can conjure food out of thin air. Food is one of the 5 principal exceptions to Gamp's law of elemental transfiguration. We can, however, multiply it, transform it, and of course, prepare it. Then we send it straight up to the Great Hall. Jó, a frizurája. Are there any restrictions as to what you can make here? Finky supposes not. However, Finky has had the best luck with the many recipes left by Helga Hufflepuff. Her quince pie has always been a favourite, but the newfangled Arbro Smokies are becoming popular as well. Is it all right for students to wander into the kitchens? Well, since you asked, students aren't supposed to be in the kitchens, but Finky doesn't mind. There's nothing that lifts Finky's spirits more than the company of students. We Na, ez a barátunk lesz, ez a visitors, csodaszép kis and we have házi plenty manóhölgy. of treats. Come back anytime you please. Mert hozunk egy fésült is legközelebb. It was nice to meet you. Thank you for the beef. Happy to help, and to meet you as well. Please give Nick Finky's regards. És elfelejtsük el a fésült legközelebb. Na. I've gained a new appreciation for breakfast. Finky keeps all us house elves in line here in the kitchen. It's all right. She's the kind-hearted sort. Na, itt vagy. Ah, you're back. No trouble, I take it? Not at all. Finky sends her regards, along with the rotten roast beef. Ah, glad to hear it. Kind elf, Finky. Now, let's get that beef to Sir Patrick Delaney Podmore, and you'll be one step closer to finding those pages. This is all rather cryptic, Sir Nicholas. What's going on? Terribly sorry, I'm getting ahead of myself. Sir Patrick organises the Headless Hunt, a group of headless ghosts who gather for various headless activities. Headless activities? Yes, you'll see. Anyway, I don't know how, but a member of that hunt, Richard Jackdaw, had the pages when he was alive. My plan is to take the rotten roast beef to Sir Patrick so that he'll allow me, us, to engage with the hunt and speak to Jackdaw. Shall we? Very well. I'd like to meet Sir Patrick myself and see this headless hunt. Ah, wonderful. You won't regret it. Na jó. Kérlek az a pálcázásra felfejlesztem. Na. Do stay behind me. It's Sir Patrick we want. Oi, Nesta, look who's here. What have we told you, nearly headless Nick? Hello, Sir Ramsay. Do let us pass. We brought a little something for Sir Patrick. Probably come to try to beg his way in again. Do they always talk to you like that? Ah, all in good fun. Once Sir Patrick lets me join the Headless Hunt, I'll be right there with them. This offering is sure to win him over. Don't forget why I'm here, sir. Rest assured, you'll have your information from young Jackdaw in no time. Wherever he may be.
Legyek, hogy szállnak a izék között. What I'd give for a flagon of mead or a nice leg of lamb right about now. Then this party would be complete. How about the next best thing, Sir Patrick? Ah, Sir Nicholas. And a student. Who let you in? We brought you a gift. Na, tegyük nála. This is all very suspicious. What do you really want? As if I need to ask. It's Richard Jackdaw. Where can we find him? May we speak to him? Jackdaw, eh? Why, here he is now. What a shame. Without his head. I bet you've always wondered what that's like, eh, Nick? Sir, you jest. It's bound to be around here somewhere. Probably being used in a game. If you find it, I give you my permission to speak with him, my young mortal. It's the least I can do for you for bringing this putrescent gift home. Sir, there's another matter I wish to discuss with you, if I may. Tut, tut, Sir Nicholas. How many times do I have to tell you? Our entry requirements are quite clear. But, sir, we aren't the headless except for a little bit of tendon hunt, after all. Now, please, follow me and I shall help you find your way out. Farewell, my young friend. Perhaps your luck with these chaps will be better than mine. No. Revelio. A fine night for revelry. És ez mi a túró? A map. It doesn't appear to be connected to the missing pages. Best hang on to it for now. Találd meg a felnőkői vadászat játékát. Ja. Protégó nénikét. Who will be next to play our little game of hide and seek amongst the pumpkins? Hello again. Can you help me? Ah, Sir Nicholas's young friend. Has he abandoned you? Not at all. I need to speak to Richard Jackdaw. Sir Patrick said his head might be around here somewhere. Indeed it might be. It is a bit unorthodox to include a mortal, but if you do wish to speak with him... Oh, why not? You can speak with Jackdaw if you can find his head amongst these pumpkins. Not just once, but 5 times. Good old Dumfrey will move the head to a different spot each time you find it. Those are the rules. What say you? Mi van? If that's what I need to do to speak to Jackdaw, I'll do it. Marvelous! Ötször kell megtalálnom a fejét a tökök között. Has an advantage over us ghosts. You can simply blast away to your heart's content. Remember, the game's not over until you find him 5 times. Begin! Oh, already? Looks like we need to find another pumpkin to hide in, eh, Jackdaw? Whatever you say, Dumfrey. This is not my finest moment. That ghost said I should blast away to my heart's content. Hát de most ennek mi értelme van? Revelio.
Most hányszor találtam már meg? Egyszer sem. Ez egy hülyeség. Nem tudom. Seen it played like this. How delightful. Never thought a mortal would be so good at this. You've almost got it. Is it over? Are we still going? It won't be long now. Pusztítsd el a tököket, hogy megtaláld a fejed, de hát már még hányat pusztítsek el? Hát ez hülyeség. Tehát nincs semmi értelme. Ha 5-szer megtalálom a tökök között, akkor megengedik, hogy beszéljek vele. De hol van? Where can I find Jackdaw's head? You'll have to play our game. Find him amongst the pumpkins 5 times and he's all yours. De hol számolod, hogy... What say you? Please, could you explain the rules again? Find his head amongst the pumpkins 5 times. Use your wand. I cannot be more specific than that. Apádnak a izéjét, azt. If that's what I need to do to speak to Jackdaw, I'll do it. Marvelous! Of course, a mortal holding a wand has an advantage over us ghosts. You can simply blast away to your heart's content. Remember, the game's not over until you find him 5 times. Tovább jó tökölést, itt köpöttem a Ciói. Szia, jó éjszakát. Én is nem sokára befejezem. Megpróbálom megtalálni ezt a szerencsétlent. Ha megvan, akkor maximum még a... Várjál már, ez nem az? Who would have thought a mortal would be so good at this? I've almost got him. Az idegesít a legjobban, hogy nem tudom, hogy most eltaláltam már egyszer is. Valami hülye poén van benne biztos. Good job, I suppose. But we're not through with you. It won't be long now. Congratulations are in order. Not too bad for a mortal. Now, say what you need to say to old Jackdaw here. Ez egy hülyeség. You've earned it. Nicely done. Legalább valahol mutatta volna, hogy hányszor találtam. You're not a member of the Headless Hunt. No, I'm not. Sir Nicholas said you might know the location of some pages I'm looking for. Merlin's beard. I know precisely the ones you mean. I pinched them from Peeves. How could I forget? The map on those pages led me to my demise. I was not ready for what awaited me in that cave. The pages are likely still mouldering away with my, remains. Quite a final adventure, I must confess. The pages are why you lost your head, and I must visit a cave and search for your corpse. Yes. You'd think a decapitated ghost would get used to the word corpse.
Say, here's an idea. Why don't you meet me at the edge of the Forbidden Forest, and I'll show you where to go? I need those pages, so I suppose I'd better meet you. Thank you. Not to worry. I'll just need to be reunited with my body first, but Dumfries can handle that. See you at the forest's edge. Hát ez szar. Jó. Akkor azt mondja, hogy na jó. Miután most már fáradok. Lassan 3 órája megyünk. Elmegyünk még azért az édességért. És ennyi. Ennyi lesz mára, ez lesz az utolsó. Itt volt valami az előbb, nem? Nem itt repült valami? Na. Hol van? Szemű boszorka szobra. És nem azért mondom, de azt nem lehetne megtalálni gyorsabban, esetleg a térképen.
I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. De ezt is meg kell gyújtani. Incendio. Protego. Incendio. Nem. Accio. Hát ezzel logikulácsot tudok csinálni. Na nézzük. Itt lefele kéne mennem. És akkor itt kéne lenni valami. Itt kéne lenni valami szobornak, nem? Nem azt mondta. Nem azt mondta, hogy itt kéne lenni valami szobornak? Harmadik emeleti folyosó. De ott vagyok, nem? This looks like the right statue. Now, what was the password? Descendium. Descendium. Goodness. Who knew this was all down here? Revelio. A lift. Must be how I get down. Looks broken though. Reparo. That seems to have done the trick. This castle will never cease to surprise me. Revelio. Az, amit az ikrek használtak mindig. Revelio. Incendio. Ez ösztönből jött, bocsánat. Nem tudtam, hogy mit csinálom. I'm trapped. How am I supposed to get out of here? Protego! Incendio! Accio! If I could lift this platform, I think I could get it to work. Fedezd fel a titkos átjárót. Azt kell, hogy nézzem, hová vezet. Ezen vagyok rajta. Akkor kéne, mit kell csinálnom? Azt mondja R2.
Revelio. Mondjuk a reparó helyett mondjuk ezt használjam. Levioso. Megoldottam. Hát ez hihetetlen. Na jó. Going to have to get past this. Levioso. Protego. De jó, hogy pont azt változtattam át. It looks a bit broken. Perhaps I can try. Na. Azt mondja, hogy a szemes hülyeség helyett azt mondja, hogy őt fogom használni ehelyett, és ezt fogom használni ehelyett. És akkor Repair. És utána. Na. Igen, és akkor most... Revelio. Incendio. Protego. One more to go and I'll make it across. Reparo. Leviosa. Something is getting in the way of that platform. Ja, túró van. Perhaps I should cast Accio to get that frame out of the way first. Reparo. Ezt most nem értem. Ezt senkinek kérdezzenek, hogy csináltam, és nem is tudom megismételni. Perhaps I should cast Accio to get that frame out of the way first. Most itt mégis mi a bús bánatos? Accio. Leviosa. Perhaps I should cast Accio to get that frame out of the way first. Hát ez szűr. Perhaps I should cast Accio to get that frame out of the way first. Perhaps I should cast Accio to get that frame out of the way first. Aha! Acciót kéne dobni, hogy eltüntessem a keretet. Accio! Accio!
Leviosa. Aha, got it. Szórakozik velem. This must be the way out. I need to find a way to open that gate. What? Protego! Incendio! Something smells sweet. Must be close to Honeydukes. Revelio. Na, hát ez megvan. Billy Wig csípéseket kell keresnünk. Félszín boszorkány átjáró. Na nézzük, hol vannak a csípések. Honeydukes. I can smell the chocolate. Now, where would I find the dried billywig stings for Gareth? Az nem kell. Itt nincs semmi. Revelio. I have the dried billywig stings. Now back to Gareth. I can only imagine how his new recipe's going to turn out. Ezzel mit tudok csinálni itt? Az nem tudom mire volt jó, de... És fölfelé kell mennem. Biztos? Tér vissza Garethhez. Na jó. Oké. Na gyerekek. Itt a vége mára. Átléptük a 3 órát. Megfejtettünk egy csomó rejtvényt. Olyat is, amiről fogalmam se volt, hogy meg fogom fejteni. Meg hogy egyáltalán van rejtvény. Úgyhogy mára szerintem túl teljesítettük a feladatot. Illetve ezt még fölvesszük, mert itt meg van valami retek. Na, ez az utolsó. Ez a mai végső csapás. Na, köszönöm szépen mindenkinek, aki benézett élőben. A VOD nézőknek külön köszönet. Hatalmas puszi és pacsi a Harry Potter rajongóknak, és azoknak, akik egyáltalán kíváncsiak arra, hogy mit művelek ezzel a játékkal. Mára ennyi volt. Legközelebb fogalmam sincs mikor lesz, lehet, hogy jövő héten meglátjuk. Na, sziasztok! Puszi és pacsi mindenkinek!